Olyan állomáshoz érkeztünk, amikor is egy fiatal ifjú évek óta ennek a szakmát csinyát-binyát tanuló tehetséget konferálhatok fel, ez az én színpadán. Ehhez van egy kis sztori, mégpedig ez egy 6 évvel ezelőttre visszanyúló történet, amikor egy nagyon fiatalos, vidámosolyú anyuka, akinek a nevetésétől a Király utca kilométerekre hangos volt. Anyukám, egész Pécs, igen, ez lehet, hogy találom egyébként. Súgtak nekem, úgyhogy én szólok gyorsan, hogy ez jó ötlet volt akkor. Szóval... És hát az történt, hogy találkoztam ezzel az anyukámmal, aki közölte velem, hogy van egy lánya, aki nagyon szeretne énekelni, és akkor még nem tudtam, hogy mi vár rám. Ha ezt akkor tudom, akkor nem biztos, hogy elkezdtük volna és vállaltam volna. Aztán következett 6 évból azt a 6-ot, ami eltelt, és végül is ide jutottunk, és hát én egy dolgot biztosan állíthatok, hogy egy dolog nem változott, a szájának a nagysága. De ezt minden legjobb szándékom, jó indulatom, és valahol elismerésem jeléül kell, hogy mondjam, hiszen az, hogy önök előtt állhat egy 17 és fél éves kisasszony, én csak így nevezem most, hogy ő a 17 és fél, maga mögött gyakorlatilag majdnem 6 év munkával az egy igen komoly teljesítmény, igen komoly dolog. Akkor abban a világban, amikor azt halljuk és azt látjuk úton útféle média mindenféle eszközéből, hogy 2 hét alatt bárki lehet színpadi tehetség, 2 hét alatt lehet bárkiből bármi. Hát ezzel én, mint pedagógus, mint zenepedagógus mélységesen nem értek egyet, és szerintem nem is fogok. Ebben a konzervatív, beszűkült tudatba fogok egyszer majd eltávozni. Addig is azonban ez így marad, és eleget beszéltem. Kérek egy nagy tapsot a mai és fellépőjének, Andrasek Alexandrának. Látjátok, hogy izgul? Hát az órán ez nem így megy. Hát órán nem izgul be, és na mi van?
Megjöttem. Jó, befejezem. Csak gondoltam, őszinte leszek ma. Eljöttek az én nagy pillanataim, amikor is megoszthatom önökkel, illetve veletek, hogy igazából kicsoda is. Igen. Szandra. Az előttem levő repertoárból azt kellene mondanom, hogy rendkívüli felépítettséggel nagyon szép rend uralkodik benne. Hát ez nem igaz. Ez nem az én választásom, ezek a számok itt, hanem a kisasszony választásai. Ezzel pedig szeretném ebben a korban igen hamar változó zenei igényeket térképezni. Jól van, értettem. A következő dalunk pedig egy igen nehéz választás volt. Ő akarta, én nem. Ez egyébként jellemző minden óraanyagára. Mi abszolút nagy egyetértésben dolgozunk 6 éve, de viccet félretéve ez egy piszok nehéz dal. Én csak ennyit tudnék hozzámenni. Nem is konferálom föl, aki ismeri, aki nem, az pedig nem. Süket, hallja ne fúj, nehéz. Ha jól sikerül, tapsoljuk meg, ha nem, akkor is. Köszönjük szépen. Izgulsz? Én is. I need forgiveness from you. A színpadon András, Alexandra. Itt mindig izgul. Azt hiszem eljött az ide, hogy szólj egy pár szót, hiszen nagyon sok itt a számodra, kedves ember. Igen. Hát nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit az első előadó estemen. Megmondom őszintén, nagyon-nagyon-nagyon izgulok, és szerintem ez látszik is rajtam. Á, dehogy ne félj. Na, nagyon örülök, hogy eljöttetek, ez nagyon sokat jelent nekem, hogy ennyien itt vagytok. És szerintem most sikerül megmutatnom egy új darabot magamból. Szerintem ilyenből jöttek el, nem?
Biztos, hogy oké. Nem. Most pedig az a dal következik, amivel annak idején meséltem ezt a bizonyos ominózus 6 évvel ezelőtti. Igen. Besétált a kisasszony és közölte, hogy amit közölt, és hát mondta, hogy ezt éneklem. És kérdeztem, hogy ezt szeretném? Mondta, nem, ezt fogom. Itt egyértelmű vált, hogy az elkövetkező 6 évben mire számíthatok. Mehetünk tovább? Sose láttalak milyen komolynak. Milyen érdekes. Legyen ez, vagy esetleg ez, vagy esetleg vissza? Még egyet? Még egyet? Ezt? Nem. Ezt? Amit legelőször játszottam. Az ez volt, vagy ez? Many nights we prayed with no proof anyone could hear. In a haunted hopeful song, but barely understood. Now we are not afraid. We know there's much to fear. We were moving mountains now, but barely. There can be miracles.
Kedves hölgyeim és uraim! Már nem izgulok. Én még úgy látom. Szóval, amikor kitaláltuk, hogy mégis mi legyen és mi nem, akkor pár olyan dal is bekerült a repertoárba, amikor a fiatal énekelni vágyó diák behozza órára, hogy ezt szeretné, még nem tud róla, ez nem egyezik azzal, amit lehet. Ez jó, hát ez régen is így volt. Csak hogy ez a dal egy olyan lázadó hercegnőről szól, ami ennek egyébként szerintem mi is gondoljuk, bárhogy is nézzük is a szadrát. Szerintem a Marika ebben megerősítene egészen biztos vagyok. De ez jó, mert ez a zene talán, ez a dal arról szól, hogy törekednünk kell a szabadságunkra, jó értelembe vetten, és talán úgy, hogy nem gázolunk el egymáson és máson sem, hanem a saját utunkat kell járva, megküzdeni az előttünk elő akadályokkal. Úgyhogy következik a Elizabeth című musicalből. Az már nem én lennék. Ugye? Mondom én. Hát én nem gondoltam volna, hogy az ötödik számtalan vastag, ezt nem mindegy. Az lett, ez a te érdemed. És azt hiszem a Szandra személyisége, hogy itt áll előttünk, megmutatja világosan, hogy igazi előadónak nem kellenek mindenféle nüansznyi ráhangatott ékszerektől, ruháktól kezdve mindenféle kitalált valami, amihez semmi köze. Elég csak így, natúr, ide kiállva, elég. Nincs mögötte 27 tagú szimfonikus, nincs mögötte semmi különös, két egyszerű zenész. És egész egyszerűen nincs is hiányérzetünk talán, és nem is támad gondolatunk semmifajta hiányra. Egész egyszerűen
életnagyságban, őszintén tanulni lehetünk annak, hogy egy kocsmában, egy jófajta kocsmában, de mégis hogyan kell hangulatot csinálni. Ezek hozzánk tartoznak, ezeket be kell lassan szoktattunk, 60-as években nem így volt, ma így van. De én régen láttam ilyen figyelmet és csendet kocsmába, az hadd tegyem hozzá. Jó. És hát ez a dal, ami következik, szerintem nem szól a magyarázatról. Tehát aki ezt el tudja énekelni, az tud valamit. Lehet számtalan hely, ami szebb és jobb a mi földünknél, s lehet létezik ő is, aki többre képes az embernél. Egyszer ismeretlen távolba vágyom, máskor megriaszt egy álom, hogy a hang, hogy a csend, hogy a fény, hogy a tűz már nem vigyáz egy cseppnyi földre, s el kell mennünk mindörökre, fényév távolság. Csak hallgatom, csak bámulom, zengő fényország, hogy láss csodát egy életen át. Nézem tisztaságát, mégsem értem, hallom hangjait, de el nem érem. Ott a tenger, itt az éghajó. Hát itt ez a hely, amit sokszor boldogan elhagynék, és itt ez az élet, amit sokszor nem nagyon értünk még. Néha könnyebb lenne elmenekülni, tiszta fénybe merülni, de a jel, ami szól, de a hang, ami hív, még nem mond semmit, meddig érek, s lesz-e út, hogy visszatérjek, fényév távolság. Csak hallgatom, csak bámulom, zengő fényország, hogy láss csodát egy életen át. Nézem tisztaságát, mégsem értem, hallom hangjait, de el nem érem. Ott a tenger, itt az éghajó. Nekem itt van dolgom, nekem itt vannak álmaim. Ez a... Mondják, hogy az előadói zavar az egy legőszintébb védekező gátlás. Hát ez nála így van. Mindjárt többször is. Majd a szünetben, várjátok. A műsorunk első felében igyekeztünk az kicsit, még egyszer. A műsorunk első felében igyekeztünk a teátrálisabb darabokat előadni, amik hát Szandra választásai szintén. És a következő dal az egy egészen egyszerűen a 2010-es év opera énekesnőjének, Vermes Tivának lett írva.
És úgy gondolta, hogy elénekli. Meg én azt mondtam, hogy jó, hát nem tudom ezek után, hogy mit gondoltuk, semmit. Aztán elénekelte. Tudod, van az a mondás, hogy ha jó, akkor a te ötleted, ha nem jó, akkor az enyém. Nagyon jó. Felkészültem. Jó, azt hiszem, akkor én szünetben le is lépek. Na jó. Hát akkor következzék az Zrínyi Rock musicalből évad alatt.
Vagy komolyan. Gyere. Az a helyzet, hogy nem tudom, hogy ki mennyire van tisztában, viszont ülnek itt tanítványaim a nézőtéren, és ők bizonyosan tudják, és itt adják össze a fejükben az énekelt dalok mennyiségét, minőségét, sokan ismernek is között többet, és ilyenkor én már azt szoktam mondani, hogy ez mindenképpen kezd sok lenni. Tehát ez már egy nagyon komoly munka, hogy sokan úgy gondolom, hogy 30 éves korukra sem jutnak el ezen a pályán oda, hogy ennyit ilyen mennyiségben és talán ilyen őszinte minőségben tudjanak prezentálni. És hát amiért ezt mondtam, mert szeretjük a ellentéteket a műsoron belül, így mondjam, a gödröket. A következő dalt én nem akartam, ő akarta. Hát ez nem új dolog. És van ez az Adél nevű énekesnő, akit mindenki ma akar énekelni. Szerintem üvölt és nem semmi más, de mindegy, az én véleményem. Népszerű és kész. Hát ez pedig csoportos női szándékot jelent sok helyen, ahol általában szeretnének tőle énekelni, és akkor kicsit kell engedni. És hát van ennek az Adélnak egy-két jó száma, úgyhogy az egyik él. Én ennyit gondoltam hozzáfőzni. Szandrus, esetleg valamit róla, nem? Semmi? Semmi. Oké. So I won't let you
nekem szól. Még mindig izgulás, mondom. Egyébként én hetek óta mondom, hogy próbáljunk sokat. Ez nem igaz. Meg az a helyzet, hogy az Andrásnak is 3 hete szólok érte, hogy... Mikor? 3-1-kor? Janák András a doboknál. És akkor következik egy örök klasszikus, én azt gondolom, hogy ma már minden korosztályhoz hozzászólhat, és sajnos a fiatalok ritkán választanak, ma már talán Máté Pétertől is. Tehát a termés, amiből válogatnak, az elmúlt 10-15 év szemete. Bocsánat, én kicsit éles szájú vagyok, és ilyenkor kialatszanak gondolataim, néha sok minden hangossá válik. Arra próbáltam finoman célozni, hogy az elmúlt 10-15 év zenei termése nem biztos olyan értékes az előtte levő 100 évé. És minél visszább nyúlunk a zenetörténelemben, annál értékesebb dolgokat találunk. És ha az a kérdés, hogy hogyan neveljünk ma valakit zeneileg 6 éven keresztül saját korlátoltságtól nem szabadulva, akkor nagyon sok mindenre nyitottnak kell lennünk, és észre kell venni az igényeket. Ez azonban a Szandra igénye lesz, hiszen ő hozta a dalt, ő találta ki, és ő tanulta meg, és nem az én ötletem volt, teljesen mondom. Úgyhogy Máté Péter, most élsz, és akkor ezzel kívánom mindenkinek egy 20 perc szünetet, aztán következik a második felvonás. Az idő, mint a halvány jégvirág, és a tűnő boldogság majd véget ér. Ott állsz egyedül, falevél atomtető, álmos holdfény rád köszön, s elfúj a szél. De addig van remény, minden perc ünnepel, hisz mindig van remény, hinni kell, ó, hidd hát el. Most élsz, most figyelsz, hogy jól csináld, mert a legapróbb hibát megbosszulja önmagát. Most élsz, most örülj, hogy szép anyád, most örülj, hogy van ki vár, és a két karjába zár. Múló kikötők, silány léptünk színpadán, mikor egy szó hallatán dobban a szél. Sajnos vége lesz, tudtuk már a kezdetét, mikor az álmaink
Köszönjük! 20 perc szünet következik. A színpadon Androsek Alexandra.